Hallottad-e már a hírt? Jó hírt, jó hírt. Hallottad-e már a hírt? Jó hírt, jó hírt. Hallottad-e már a hírt? Jó hírt, jó hírt. Krisztus Jézus szeret téged. Krisztus Jézus szeret téged. Hallottad-e már a hírt? Jó hírt, jó hírt. Hallottad-e már a hírt? Jó hírt, jó hírt. Hallottad-e már a hírt? Jó hírt, jó hírt. Krisztus halt meg a bűneinkért. Krisztus halt meg a bűneinkért. Hallottad-e már a hírt? Jó hírt, jó hírt. Hallottad-e már a hírt? Jó hírt, jó hírt. Hallottad-e már a hírt? Jó hírt, jó hírt. Krisztus fel